Okay. So how are we? Hogy vagytok? They say they are all here. They are back from the break. They are all here. All back, yeah, because you said escaped? before. No one escaped, exactly. No one? Senki sem menekült el. Tényleg? Nem volt hova. There was no place to go. Yeah, because we are everywhere, no? Mindenhol ott Where vagyunk. can we go? Hova mehetnénk? Where we are not yet. Ahol nem vagyunk már ott. Whenever we go, Bárhová is megyünk, we already are. már az vagyunk, There. ott vagyunk. We cannot escape. Nincs menekvés tehát. Can we? Vagy van? So we came again to suffer. No, visszatértünk akkor a szenvedéshez. We came to suffer happiness, actually. Megszenvedjük a boldogságot. I'm joking and I'm not joking, actually. Viccelek, de ugyanakkor nem viccelek. It sounds like a joke, but it is not. Olyan, mintha egy vicc lenne, de valójában ez nem is But vicc. it's funny. De egyébként vicces, ugyanakkor. That we are looking for the place we are Keressük already. a helyet, azt, amik vagyunk, és amik már azelőtt is voltunk, mielőtt megtaláltuk volna. Yeah. So feel and see if anything Érezd. wants to És lásd, hogy van-e bármi, ami szeretne, say something. ami szeretne bármit is You're megosztani, welcome. vagy mondani. See if there is doubt or you Lásd meg, disagree. hogy van-e valami, amivel nem értesz egyet, vagy amivel kapcsolatban kétséget támadt, Or you want to clarify something. ha valamit tisztázni szeretnél. Szóval, hogy olyan meglátásom van, I have a sight or seeing, hogy van ez a bibliai történet, hogy ettek a almafáról, there's the biblical story of eating from the tree of Eden. tehát ettek a tudásfájáról, That they tasted the apple from the apple tree of knowledge, és ezért kiüzettek a paradicsomból. and that was the reason why they had to leave paradise. Yeah. Hogy nekem az az érzésem, hogy én minden nap, amikor történik valami, I have the feeling that anytime something happens, akkor odarolnak ez a tudásfájához, I run towards this tree of knowledge, és ezáltal kiüzetem magam a paradicsomból. and therefore I'm outcast from the paradise, Yeah. Azáltal, hogy értelmezni akarok bármit is. because I want to know, I want to have knowledge of what's going on. And this knowledge is suffering, actually, no? És ez a tudás maga a szenvedés. Hogy ez nem egy múltbeli történet, ez most történik. It is not a historical story, but this is happening always and now. Yeah. But in the same time, Christ is saying, De ugyanakkor Krisztus azt in the same mondja, time, he says, know the truth and the truth will set you free. ismerd az igazságot, és ez az igazság So it felszabadít. seems it's contradictory, no? But Ellentmondásos, nem? seems it's quite opposite, but it is not. Hogy olyan, mint hogy ellentmondás lenne. It's different kind of knowledge. Másfajta tudásról, ismeretről van szó. Mental knowledge will not set us free. Elménk által megismert dolgok nem tesznek szabaddá Feeling minket. of knowingness or wanting to know what's good or bad, Akarni tudni azt, hogy mi a jó és mi a rossz, it's not setting us free. ez nem fog szabaddá tenni.
What set us free is not knowing. Ami valójában szabaddá tesz, elfogadnunk azt, hogy nem ismerjük, nem tudjuk. And do we really at the moment, right now? Ebben a pillanatban is. Like, if we ask ourselves, Ha megkérdezzük magunktól, do we really know what's happening? tényleg tudjuk, Right hogy mi now történik ebben a pillanatban? Valójában tudjuk? Do we have to? Szükség van rá? I myself believed for a long time Én magam sokáig azt hittem, that I will have this knowledge and the knowledge will give me hogy something. majd megszerzem ezt a bizonyos tudást, és az Same a as you tudás say. majd ad nekem valamit. Hasonlóképpen, mint ahogy te megnyilatkoztál, But then vagy ahogy mondod. I just was like that is quite contrary. De like you say. odáig jutottam, hogy ez ellentétes, itt ellentmondás van, úgy, ahogy te is mondod. That life is to be lived and not Hogy az életet to be known, élni because kell, it can't és nem be ismerni known. kell, mert nem lehet Fully. megismerni. Teljes mértékben nem megismerhető. So if we understand our conditioned mind, if we understand it, it's Kondicionált easier, no? elménk kell For you, is it easier? If you könnyebb understand this megismerni, mechanism? megérteni ezt a mechanizmust. Nekem olyan érzésem van, For me, I have this feeling. hogy ezzel az értelmezéssel, mintha el akarnék menekülni az élet elől. So with this interpretation, I try to hide or escape from life itself. Yeah? How Tényleg? you do it? És hogy csinálod ezt? Tehát az élet érzése helyett inkább elkezdem kigondolni azt. Just feeling life, I try to make up life, try to think how life is. Mm-hmm. And then you suffer, yeah? És akkor szenvedsz emiatt? I don't know. Nem tudom. But it's Nem not an tudom, issue for nem. you, or is it? Ez You are just sharing. It's not ez csak issue egy for you. It's not a megosztás, problem, or is vagy it? pedig ez egy probléma Nem, neked? ez csak egy megosztás. Abszolút egy megosztás. It's just a sharing. Yeah, yeah. Beautiful. Nagyon szép. Yeah, we are trained from the childhood that we need to know Korunk something. óta erre kondicionálnak, hogy meg kell ismerni That we a need to be a dolgokat. certain way. Egy bizonyos módon kell léteznünk. So it's hard to believe the contrary thing. Tehát nehéz elhinnünk, hogy valami másképpen lehet. And it's hard to believe that this is already enough. És nehéz elhinnünk azt, hogy That ennyi, this- ez elegendő. It's not only enough, it's perfect. És hogy nem elég, hogy elegendő, As de it ez is, tökéletes, as it úgy, ahogy manifests, van, as úgy, ahogy this, megjelenik. as everything. Így, mint ez, meg az, minden formája, In my megjelenési case, formájában. That was really, I promise you, that was the last thing I imagined. Last Az thing én I imagined. esetemben, ahogy elképzeltem, hogy a dolgok hogy That vannak, this ez volt az And the utolsó, world amit el can be tudtam the way volna it appears. képzelni. That I Az, hogy don't have to ez vagy a fight it. világ így jelenjen meg, és hogy nem szükséges küzdenem ez ellen. Megváltoztatnom. And only from that point I could experience life more directly, not És through the lens of the mind. Ekkor túlléptem az elmének a szemüvegén lencséjén, és meg Because I tudtam knew valójában that it tapasztalni a completely doesn't matter világot. what I think. Mert rájöttem, hogy egyáltalán nem számít, hogy miről mit gondolok, mi a véleményem. It will not add anything to life, Nem adhat hozzá pluszt az élethez. but sometimes it makes a feeling of the contraction. De pont ellenkezőleg It feels sokszor elvesz belőle, vagy quite hard. összehúzódás, nehézséget okoz. I have a question. Yes. It's a Van egy kérdésem. quite complicated one. Lehet, hogy egy kicsit összetett, komplikált. So how can we do it like there is this state of clear-mindedness and not Hogyan knowing and csináljuk? everything, and we are Hogy van ez a tiszta Yes, látás, let's say we arrived to this place. és megérkezünk ide erre a helyre. Yeah. I mean we are, let's say we are constantly in that
place. Yes. Ha egyfolytában ezen a helyen vagyunk, But on the other hand, we have a to másik oldalról manage like real life shit, like az egész életnek a It's happening. dolgait is like I We have to manage, so we are find. not. menedzselni kell. I have to get knowledge so that I find a szükségem job van, where I use that knowledge. I tudásra, need that ezt a knowledge for a tudást job. használom mondjuk egy állásban, And there is these things that are always needs to be done, yeah? be done. Vannak a And dolgok, how do amiket I muszáj separate this megtennünk, hogy tudom learning megkülönböztetni a and tanulási working and folyamatot, everything a while munkát, still being in miközben this state of ebben a Okay. knowing állapotban and vagyok, amiben clear-mindedness. tiszta Okay. tudatban létezem, First of all, és úgy, hogy nem tudok semmiről semmit. Először is, these are not two things. ez nem két dolog, First of all, these are not tisztázzuk az two elején. things. That Ez nem there is két dolog, clear-minded hogy van a awareness tiszta tudat és a tudat, as a thing, ami egy dolog, and our life, és van our a real life, hétköznapi életünk, where az we- igazi életünk, where we just need to be involved. These amiben are részt not kell two vennünk. things. Tehát ez nem két One külön second, dolog. one second. These are not two még things, valamit because még hozzáfűznék. Azért awareness, a tudat, this clear awareness which a you tiszta mentioned, tudat, or ahogy just te mondod, normal, vagy csak a normal awareness, természetes tudatunk. is there anyhow, always, Mindig ott van, mindig jelen van, whether you bármi is struggle or not, történjen. Ha whether there is seeming nehézségünk struggleness van, or not. So nehézség, ami úgy tűnik, let's hogy slow az, down. I will go back lassítsunk, to it és later. utána majd visszalépünk ide. So this, what you explained Ez, amit at the beginning, elmondtál az elején, is not something you will get nem sometime. valami, amit You are there néha right elérsz. Ott vagy most is, nem igaz? now. Right now you are there. Most is ott You vagy, understand igaz? this, yeah? Igen, Yes, érted? Igen. but it's like I feel like De because right now my mind is like completely empty, De and most I úgy just érzem, hogy az shared elmém this teljesen experience with my üres. friend. És That megosztottam egy barátommal ezt a it's tapasztalást. like very interesting that Nagyon érdekes. how can I speak while I'm not thinking, because Hogyan vagyok képes Right now, beszélni, yes. anélkül, hogy ordinarily gondolkodnék. speaking comes after thinking, like I think of Általában something a and that gondolkodás makes me say something. következménye Okay, so we are speaking directly beszéd. right now without thinking. Most yes? direkt módon gondolkodástól nélkül So- beszélünk, igaz? So it's happening. Tehát történik magától. But is it like doing something can work You in the tell same me, way? yeah. Hogyha Doing csinálok valamit, something ugyanígy without működhet? thinking, like Anélkül, hogy Yeah, but for kigondolnám. example, I have to find a job, but Kell first, találnom egy in order állást, to find a mondjuk, job, de I ahhoz, have hogy to találjak egy think állást, about először normally ki kell that gondolnom, what should I do, where hogy mit should I tegyek érte, upload my CV. hova Yes, I töltsem understand, fel I understand, but az stop for a önéletrajzomat. moment. Jó, értem So for a second, igazából, álljunk And meg egy see that picit you are itt. not now speaking about imagined future. Nézd meg azt, hogy valójában nem egy Yes. elképzelt So jövőről at the beszélsz. moment you are speaking about imagined future. Bocsánat, pont Based on fordítva, the egy past, elképzelt how you jövőről experienced beszélsz, this a before. múltra alapozva, ahogy a múltadban ez történt, So now we are megtapasztaltad jumping az into alapján. some world of probabilities. Tehát How it a is, how it lehetőségek should be. világába ugrunk, Yes? hogy lehetne, hogyan kéne lennie, nem igaz? And we can't do it this way. We can't do it for the future. És nem csinálhatjuk meg a jövő számára. You can only see clearly how it works at the moment. Tisztán csak ebben now. a pillanatban tekinthetünk rá, hogy ez működik. So you are able to be empty-minded Üres elmével right now, vagy képes and létezni, you are able to speak and to talk, és no? mégis képes vagy beszélni. And it's not heavy, És nem is nehéz. is it? Vagy nehéz? Yes, but Igen, de So see why you can do it right now. miért vagy képes rá, hogy most How- így csináld? I How know is right this now I easy? can do it, but right now I don't have any, Most duties. nincsenek things to feladataim, amiket meg kellene at this csinálnom. moment it's okay, but Ebben a pillanatban rendben van. but
you cannot maintain like this. De nem tarthatod fent. Doing thinking nothing. You have to check. Hogy nem check gondolsz semmire, és mégis cselekszel. Ezt le kell ellenőrizned magadnak. Ez az első alkalmam Szatszangon. Igen, ezt magadnak kell megnézned. Ha csak elmondanám, nem te ellenőrizd magadnak, hogy működik-e. At the beginning was impossible to meditate with eyes open, for instance. Pár embernek például lehetetlenség volt nyitott szemmel meditálni. Vagy például meditatív lenni, miközben beszélsz. Ahogy mondtad, képes vagy beszélni, és mégis érzed a terességet. Tehát spontán módon történik. Nézd meg, hogy működhet-e, amikor hazaérsz. Csináld a dolgokat, amiket megterveztél. Empty-headed. De üres fejjel. But in order to do the things that I planned, I have to first plan. De ahhoz, hogy a dolgokat csináljam, I have to first think. So I can't plan without thinking. A tervezés meg fog történni. Gondolkodás nélkül tervezzek? From where do we know what to say? Honnan tudjuk, hogy mit fogunk mondani, vagy mit mondunk? Who controls this? Who controls what to say? Ki kontrollálja azt, amit Can you te mondasz? find some entity inside? Van belül egy entitás, aki ezt az egészet irányítja? An entity inside of you, which is responsible for thinking. Van egy entitás bent, akinek az a felelőssége, hogy irányítsa a gondolkodást? Right now I can't. Most nem találok. But still you are talking. De mégis beszélsz. Yes, that's the strange thing. Igen, ez egy picit furcsa. It's life happening right now. I know all this az élet történik. This is about this feeling. Yeah, and tudom, hogy minden ez erről az érzésről szól, és hol a probléma. Teljesen jól beszélgetünk. Yeah. And we are not struggling, I guess. I see nem is erőlködünk ebben. I mean, little bit. Csak egy picit maximum. Yeah, it's like this, you know, the new things are always make people anxious because it's like... Új dolgok mindig kicsit feszülté teszik az embereket. What is this? How am I supposed to deal with mi ez? Hogy kellene ez viszonyulnom? Mi történik? If you give it to the mind, az elme szintjén valóban. If we will try to solve this problem ha megpróbáljuk megoldani az elme szintjéről ezt az egészet, I could give you then a prescription. And you could neked egy go back home and use this prescription. That would be on the mind level. A leírást alkalmaznád az elme szintjén. De amit mondani szeretnék, that the one life is working anyway. Hogy az élet önmagától is működik. It's doing this right now. Mindent megcsinál. Without preparation. Minden előkészítés nélkül, tervezés nélkül. Before made its existence, az élet mielőtt ezt az egész életet létrehozta, mindent megtervezett, és mindent leírt, de minden részlete, hogy mi fog történni. So God, or I don't know, Isten, vagy prepared everything, and everything was completely written. Mindent előkészített, és minden meg van írva. Wow, then it will be really big knowledge. Akkor ez egy nagyon-nagyon vastag könyv lenne, tele mindenféle tudással. In my experience, I can say it's not possible that even God knows. Még az én tapasztalásom az, hogy még a tudat, vagy nevezzük Isten sem tudhatja. Én is folyamatosan meglepődöm. And mostly I'm wrong. Legtöbbször tévedem. If I predict something, ha valamit megjóslok, hogy így vagy úgy lesz. Life shows like az élet megmutatja egy picit másképpen. And this understanding, it's not contrary to the planning. És ez a megértés nem ellentétes azzal, hogy tervezünk. Because what is planning? Who's planning? Mi tervez? Ki tervez valójában? Az élet tervez. Life is doing absolutely everything. Élet csinál mindent. So if in this case, mindent. Ebben az esetben például. You worry if you need to do the planning or something like that. Hogy azzal kapcsolatban aggódsz, hogy fog majd tervezni. Nem te fogod csinálni, te nem létezel. Life is doing it. Az élet teszi. Life is doing everything. Az élet tesz mindent. Egy élet.
life is even doing our feeling of separateness. Még az élet hozza létre azt az érzést is, hogy szeparáltak vagyunk, vagy azt az érzetet, hogy mi irányítunk. If you feel you are in charge, who's feeling it? De azt érzed, hogy én irányítok. Mi az, ami érzi? Who's conscious of that? What's conscious mi az, of ami this? tudatában van ennek? That for me was a chess mat. Ez számomra egy sakmat volt. At some point. Egy bizonyos ponton, amikor ezt megláttam, megértettem. Absolutely nothing what I will ever see. Bármi is, amit valaha is látni fogok. Understand. Megértek. Feel. Érzek. Will be fundamentally it. Semmi sem lehet fundamentálisan az. Even though amazing pictures were showing up. Még ha elképesztően szép képek is jelentek meg. Or amazing states were coming out. Vagy emelkedett, elképesztő állapotok mutatták Actually, meg magukat. I was very sad because nagyon szomorú voltam. Because I couldn't own it. Mert nem birtokolhattam. That would be nice. Az nem lenne rossz. Own birtokolni. Some nice parts. A jó részeket. It's all gone. Mind eltűnt. All insights. Minden meglátás, betekintés. All worries. Minden aggódás. All states. Minden állapot. All understandings. Minden megértés. And what? I'm sitting empty. És itt ülök üresen. So at first it felt maybe even like a discomfort. But then az elején lehet, hogy nem volt túl komfortos érzet ez. Then you are getting used to it and you find de aztán hozzászoksz és rájössz. Bliss. Hogy ez maga az áldás, a gyönyör, boldogság. When you are not rushing, when you akkor nem siet. Let life work. Akkor hagyod, hogy az élet megnyilvánuljon. So now in this Szatszang, tehát ezen a Szatszangon also, let life work. Hagyjuk, hogy az élet működjön. Let life deliver itself this message. Hogy hozza el az maga And I know maga you already know what I mean. És azt is because tudom, hogy már értitek azt, amit itt most mondok, mert már ott vagytok. So if we are sitting like this right now, ahogy itt ülünk, as I said at the beginning on the first hour meeting, az első délelőtti Szatszang alkalmával, ahogy mondtam, maybe there is a need on the surface mind level. Lehet, hogy van egy szükség az elme szintjén, hogy megértsük ezt. To understand it. It's like a human thing. Megértsük ezt, ez egy emberi dolog. To understand, to megérteni, know. Ismerni. It's cute, it's beautiful also. Ez is aranyos, ez is gyönyörű. But then underneath there is a real understanding. De which minden needs mögött words. Van egy sokkal mélyebb megértés a szavakon túl. And which is first, which is prior. Ami ezt megelőzi, ami elsődleges ehhez képest. Prior to our knowledge. Megelőz minden tudásunkat. Prior to what we think, what we say. Megelőzi azt, amit mondanánk, vagy tudnánk. Prior to this body. Még ezt a testet is megelőzi. And its problems. Van, és a problémái előtt is. It's interesting that you say that we can érdekes, hogy like azt mondod, ease into this thing, hogy bele süllyedhetünk, nyugodhatunk ebbe a dologba. Before lunch, ebéd előtt I felt like
my body conquers these things so much, so hardly. Úgy éreztem, hogy nagyon my stomach akarja hódítani ezeket a dolgokat. My body was like, I cannot do this. Testem teljesen ellenállt, és görcsben volt a literally, I had a stomachache. Még a hasam is megfájdult. And so I felt like this is my body combating this. Possible, yes. Úgy éreztem, hogy a testem harcol ellene. But can it win? Lehetséges, de nyerhet valójában? But it passed, and right now I just have a little tension in my throat or something, so it's already improving, I feel. Maradt egy pici feszültség, de a többi mind eltűnt. Good. But even if our body feels quite még akkor is, a testünk nem érzi túl jól magát ebben a pillanatban. It's still fine. It's still perfect. Rendben van, ez is tökéletes. Yeah, it's ez still csak perfect. A test. Igen, de elfogadható, tökéletes úgy, ahogy van. I don't know how to say this. Nem tudom, hogy fogalmazzam meg. Really, absolutely everything is perfect right now. Minden, ami csak van. I know that the mind hates úgy tökéletes, ahogy van. Tudom, hogy az elmének ez nem tetszik, ez a kijelentés. You are absolutely perfect. Te is tökéletes vagy. Why? It's perfect. Miért tökéletes? Because it can't be different. Azért, as it is. Mert nem lehetne más, mint amilyen már most. Nem lehet különböző ettől, mint amilyen. And see what's your place, what's your position right now. Nézd meg, hogy te hol vagy, mi a te pozíciód ebben a pillanatban. Clear for yourself right now. What's your position? Csak lásd tisztán, én nekem mi a pozícióm, mi a helyzetem. Is it that you as a body? Ez a pozíciód, én mint a test. Think of what I'm speaking here. Gondolkozom azon, amit and you might say, megoszt velem. It might be right, might be not true. És azon gondolkozom, hogy igaza lehet, vagy esetleg nem igaz, amit mond. If this is the position, ez a pozíciód of yours at the moment, ahol éppen vagy, vagy you simply experience everything simultaneously right now, and even your body and the mind. Szimultán módon mindent egyszerre érzékelsz, ami a testedben és az elmédben történik. Do you feel that you are separate? Úgy érzed, hogy különálló vagy? From life itself? Az élettől elkülönülsz? Or you see that the feeling of the body is one of látod, hogy a life expression for this moment. Az egyik megjelenési formája az életnek ebben a pillanatban. Do you feel you need to move yourself to be in some special place? Úgy érzed, hogy meg kell mozdítanod magadat ahhoz, hogy valamilyen különleges helyen legyél? Or you understand that you have this background underneath? Vagy megérted, hogy minden mögött ott no van a matter what's on the háttér. Surface. Mindegy, mi van a felszínen. No matter what's on the surface. Teljesen mindegy, mi történik a felszínen. With radical acceptance of everything what's on the surface. Radikálisan elfogadva mindazt, ami a felszínen történik. Because if our body or if Mert our mind complains, az elménk tiltakozik, hogy ellenkezik, kinek számára? To whom do we complain? Kinek panaszkodna? See. Lásd. That you can only complain to yourself. Csak önmagunknak panaszkodhatunk, valakinek kell ott lennie, aki meg is hallgatja ezeket. There is no other.
Nincs más. Do you believe in other? Hiszel abban, hogy van más is? Do you believe in other which is not you? Hiszel-e abban, hogy létezik-e más, mint ami te vagy? To whom do you complain? Kinek panaszkodnál? See that you will always see. Lásd, mint ahogy mindig látod. Hear that you will always hear. Hallod, mint ahogy mindig hallod. What's that? What's hearing those complaints? Mi az, ami hallja a panaszokat? Külön áll? Is it separate? Külön áll, vagy? And where do you want to find awareness apart from what I'm speaking right now? Hol szeretnéd megtalálni a tudatot azon kívül, mint amire én is most rámutatok és beszélek? This aspect, eternal aspects of you. Ez a végtelen megjelenési formád, ami nem az elme. Unconditional aspect. Ez kondícióktól mentes megjelenés. Unconditional love. Nem kondicionált szeretet. Directly you hear from that place right now. Egyenesen erről a helyről hallasz mindent. Peace. Béke. Sometimes people call it God. Néha az emberek Istennek nevezik. Emptiness. Üresség. Are you separate from that? Különböző le tőle. Külön válsz Do you have tőle. access to the hearing? Van-e hozzáférhetőséged a halláshoz? Who can listen to you? Ki képes meghallani téged? Is it impatient? Türelmetlen? Or patient? Vagy türelmes? Does it give you really any condition? Ad-e neked bármilyen szabályt, kondíciót? And do you have to imagine this right now, what I'm speaking? Szükség van arra, hogy elképzeld azt, amiről you beszélek? will see your own imagination. Saját elképzelésedet, kivetítésed látnád csak. Mi az az erő, ami képessé tesz látni? Mi az az erő, ami képessé tesz hallani? But not in our imagination. I'm speaking directly to your experience right now. Direkt a tapasztalatodhoz, amit most tapasztalsz, ahhoz beszélek. Mi az, ami hall? Nem kell használnod hozzá az elképzelésedet, fantáziádat. Notice that you have this aspect of hearing. Vedd észre, hogy van ez az aspektusod, ami a hallás, meghallani. And how it feels. És milyen érzés? Down there. Ott lent. This is inquiry. How it feels, not by what you say, but ez a vizsgálódás. Milyen érzés? Mit érzek? Actually feel. Is it normal to get sleepy because of this? Sorry? Is it normal, like, to get sleepy az because of this? Az is normális, mind can be elálmosodunk. Tired also, or igen. The body can be tired. Az yes, elme it vagy might a test is képes
elálmosodni. Only this. Csak ez. But something is conscious of being tired, no? De valami tudatában van ennek is, so hogy there is consciousness of being tired. So van egy tudatosság arra, hogy fáradtak vagyunk. Tehát én a fáradtság vagyok, vagy én a tudatosság vagyok, ami észleli a fáradtságot. Tiredness or not being tired. Fáradtság vagy nem fáradtság, ezek állapotok, nem igaz? Sometimes this, sometimes that. Egyszer ez, egyszer az. And what gives life to both? És mi ad életet mind a kettőnek? What's underneath both? Mi az, ami minden kettő mögött alatt van? Happy, unhappy. Boldog, boldogtalan, fáradt, kissé fáradt, nagyon fáradt, jó, rossz, white. fekete, fehér. What's underneath all? Mi az, ami minden mögött meghúzódik? Or not even underneath, because this is nem not a place. Nem is alatta, tehát nem jó a kifejezés, hogy azt mondjuk, hogy alatta, mert ez nem egy hely. It's place which cannot be seen. Ez egy hely, ami nem meglátható. So it's same like, imagine there is a mirror here. Tehát képzeljünk el egy tükröt, ami itt van. And if there is a mirror here, itt van egy tükör, what's on the mirror if you look from this side? What's on the mirror? Mi van a tükörben, hogyha belenézünk? Yes? Igazából egy visszatükröződése ennek. Tehát ezt a visszatükröződést látjuk and csak. At the moment, what awareness sees a tudat ebben a pillanatban, ami lát, az is egy visszatükröződés, csak a világ, az állapotok, a gondolatok mind visszatükröződések, egy árnyék. Shadow, reflection. Egy árnyék, egy tükröződés, egy kép. Constantly changing. Folyamatosan változik. But what reflects this? De mi az, ami visszatükrözi? Mint tükröződik? What gives us ability to see? Mi adja meg a képességet, hogy lássunk? Például a színeket. We cannot see that. We cannot see from where we see. Ahonnan látunk, azt nem láthatjuk. I don't know how it looks like, nem tudom, hogy néz ki. Because it doesn't have any particular look. Mert nincsen semmilyen kifejezett formája vagy alakja, amit megláthatnék. And we can't even grasp it. Ezért nem megfogható. We cannot grasp it. Nem érinthetjük. But we only can understand that for me to see anything. És nem is érthetjük meg. For anything to manifest. Inkább azt érthetjük meg, hogy ahhoz, hogy bármit is megtapasztalhassunk, ahhoz kell egy forrás, kell egy alap, amiben mindez megjelenhet. Nem tudom, hogy ő maga hogyan néz ki, vagy az hogyan néz ki. Senki sem tudja. We can only understand that it has to be like this. Csak megérthetjük, hogy ennek így kell, hogy legyen. From where did this body came? Honnan jött ez a test? From where did it came? I mean, where are we right now? Hol vagyunk egyáltalán most? What sees this? Mi az, ami látja ezt? What sees this right now in us? Mi az, ami képes látni ezt bennünk? Isn't that funny that we are conscious of ourselves? Or we are conscious of hogy tudatosak vagyunk önmagunkra erre, és minden másra is körülöttünk? So we have this aspect in ourselves. Tehát van ez az aspektus bennünk. And what are you actually? Mi is vagy valójában? Now, maybe it's good to ask this question, which talán itt az ideje feltennünk ezt a kérdést, ami sokaknak segített már. In this approach, who am I then? Ebben a formában, ebben a megközelítésben, ki vagyok én? So I could answer this question mentally right now. Megválaszolhatom ezt a kérdést az elméből. Say, I'm awareness. Azt mondom, hogy igen, megtanultam, én a tudat vagyok. Én vagyok a forrás, én Isten vagyok. Non-dual awareness. Én vagyok a nem duális tudat.
Does it matter though? Doesn't matter. Számít egyáltalán? Nem számít egyáltalán. It doesn't matter. Egyáltalán nem számítana. These are just words. Ezek csak szavak lennének. But all these words de ezek a szavak points to something rámutatnak valamire, ami viszont valós. Differently real than words. Másképpen valós, mint a szavak. So if I'm asking the question, who am I? Hát, felteszem a kérdést, ki vagyok én? If I see this, ha látom ezt, if I see the body, if I see thoughts, látom a testet, látom a gondolatokat, very subtle thoughts, nagyon parányakat is. If I see my moods, ha látom a hangulataimat, if I see the feelings, ha látom az érzéseimet, if I see my excitement, ha látom az izgatottságot, if I see that I'm happy, for instance, that I understand ha látom, something, hogy boldoggá tesz, hogy valamit megértettem, this is all on the surface. Ez mind csak a felszín. So what is this aspect which sees absolutely everything, not only one body? Mi az az aspektus, ami mindent lát, és nem csak a testünket? And who am I if ki vagyok én akkor? It's not permanent. Hogyha ez nem örökkévaló, hanem folyamatosan változik, nem stabil. Az elmém se állandó és stabil, a test sem az. I cannot trust it. Nem bízhatok benne. I cannot trust the mind. Ebben sem bízhatok az elmében. I cannot trust the personality. Nem bízhatok a személyiségben fully. Sem, teljes mértékben. So from where do I see it? Akkor honnan látom mindezt? Can I be my appearance from 10 years ago? Lehetek It's not present already. A megjelenésem, a kinézetem 10 évvel ezelőtt itt van még, hogy most néz rám, ha most rám nézel, én valós vagyok, én vagyok ez a megjelenés. I will come here next year and you will see some jövőre ide jövök, és biztos, hogy valamiben de más lesz. There will be different body sitting here because I will be a little bit older. Egy különböző test fog itt ülni. Öregedni fog egy évet a test. And who is living inside of this? És ki él itt legbelül? What is living inside mi of this itt? And all of that? Mi lakik itt, és mi lakik ott a testekben? Can we rely really on the body? Like tényleg hivatkozhatunk, tényleg bízhatunk a testben? Hagyatkozhatunk rá? So the question whom I has a different role to play. Ki vagyok én? Ennek más a szerepe, a jelentősége. It's not to find and solve the quest. Ez nem egy megtalálom, és akkor véget ér a keresés. And be happy victory that I know. Fölemeljük a díjat, hogy én akkor most már tudom, én vagyok a tudat. És megünneplem. The same way that the words point to something. Ugyanúgy, the finger points mint to ahogy az ujjunk is valamire rámutat, ugyanúgy a szavak is csak rámutatnak valamire. But the word awareness, de maga if it's written szó, here, the word awareness, tudat, is it the awareness itself? Amit ide leírnánk egy képzeletbeli képernyőre, ez maga a tudat szó lenne? So go directly. Tehát egyenesen, direkt módon menj oda. To the core of what it means, really. And you are a legbelsőbb részére, hogy megtudd, hogy mi is az. So for the mind, it might be difficult. No, for the mind, it might be difficult.
Az elme számára nehéz lehet ez. But see, if we are not relying on the mind, it's still difficult. Próbáld meg, hogyha nem az elmét használod, és nem ráhagyatkozol, hogy akkor is olyan nehéz-e. I guess maybe the only problem which is here is that you... Szerintem az egyetlen probléma, ami... Guys, probably some of you do not truly accept this moment as it is. And this is the only problem. I mean, it's not even a problem, actually. Nem igazán probléma. It's seeming problem. Egy elképzelt probléma, hogy ami itt van, azt nem teljes mértékben fogadod el, elutasítod részben. Azt, ami van. All questions, minden kérdés, this might be enough. Kétkedés azzal kapcsolatban, hogy ez csak ennyi lenne, nincs több. That if you have any doubts or something is you struggle or you disagree, vagy amivel nem értesz ellen, vagy ami nehézséget okoz neked, ellenállást szül benned, akkor itt az alkalom, hogy ezt most felszínre hozd és megmutasd. What's wrong with right now if we are not thinking about it? Mi a gond ezzel a pillanattal, ezzel a mostani pillanattal, hogyha nem engedjük meg, hogy gondolkodjunk rajta? Can you also experience excitement and all these feelings while being in this state? Like, the point of this is like don't make it into some special state. Don't make it into some special state. It's this state you are at right az állapotot and everybody ne tegyük különlegessé. Ez mindenkinek a természetes állapota. I mean, ami mindig is vagyunk. I guess I behave like everyone else. Én is ugyanúgy viselkedem, mint bárki más. Imagine awareness is this room. Képzeljük el, hogy a tudat ez a szoba. Ez a szoba a tudat. So what's inside? Everything, no? Everything was in here. Minden, ami itt van, az benne van. Or something is not allowed. Van-e bármi, aminek nincs helye ott? Nem megengedett. Somebody should behave, for instance. Valakinek másképp kellene viselkednie. I mean, yeah, there are still norms. Like, for example, if I undressed in front of everybody would be like, what the fuck? So what? And then we still have to behave. Tehát, hogy viselkednem egy bizonyos formában. Furcsán néznének rám, hogyha nem úgy viselkedni. De az élet önmagától is viselkedik, és nem csinál olyan furcsaságokat, hogy amitől the problem is that you might be thinking that you are a separate entity which can do something. See if this entity van egy even ilyen exists. elképzelésed, hogy te egy szeparált entitás vagy, élőlény, ami képes másképpen see if you can find this entity inside. Hogy van-e belül, próbálj megtalálni ezt az entitást, mondjuk, aki helyesen vagy helytelenül lenne képes viselkedni, aki ezt legbelül eldönti. Can you see inside this entity which... Látod ezt az élőlényt legbelül? Which can do something? Aki erről dönthet, aki tehet erről a dologról? Hogy így vagy úgy legyen? Can you find it? Képes vagy megtalálni? Right now. Most. And
how can you manage to behave so well? Hogyan lennél képes akkor ilyen megfelelően viselkedni? Ez erőfeszítés, nehézségbe kerül? It's just happening. Csak történik. Kind of difficult. Difficult? Egy kicsit nehéz. Tényleg nehéz. Look like it is difficult to nem úgy néz ki kívülről, mint a nehézséged lenne vele. So where is the problem? Nos, akkor mi a probléma? If there is any. Ha van egyáltalán. You want some food? Kell egy kis táplálék? Something for the mind to be excited. Táplálék, ami izgatottá teheti az elménket. Ugye az előbb mondtad, hogy keressük meg ezt az entitást. You mentioned just now that we should look for this entity inside, if there is an entity. Nagyon sokszor próbáltam már vizsgálni. I tried to investigate this many times before. És persze nem találom. And of course I couldn't find it. De miért is van egy én érzet, amihez kapcsolom? Tehát, hogy ehhez az én érzethez kapcsolom. But there is a sense of me that I connect this entity to. Yeah. Hogy ez az én érzésem, én gondolatom. There is a sense of me. Yes, you said you cannot find it. Let's slow down. You cannot find it. Azt állítod, hogy nem vagy képes megtalálni. But there is a sense of me, but permanent or from time to time? Ez állandó, vagy pedig csak időszakosan? Nem mindig figyelek rá, tehát van, amikor nincs. I don't always take my attention towards this, so when I don't, it's not there. Yes, okay. Mm-hmm. Okay. De mondom valahogy mi is az az érzés, hogy but amikor I still have this sense of befelé figyelek, just watching inside, hogy ez az én érzet, persze tudom, hogy nem ez az, de that me that I sense, hogy I know it's not it, but ezt én érzékelem, én látom, én hallom, I see this, I hear this, én gondolom, I think this. És azt is tudom, tehát, hogy látom, hogy a gondolat csak megjelenik. And I also see that the thoughts are just appearing. Meg, tehát tapasztalom a látást, hallást. I do experience the hearing and the seeing. Csak mégis ott van az azonosulás az énnel, és ezzel a testtel. Yeah. There is this feel connection like with the me. Connection with imagined me, yes? Az elképzelt énnel való azonosulás. Because you know it doesn't exist. So let's be precise, yes? Tudod, hogy ez valójában nem létezik. So there is some connection with imagined me. De ezek szerint mégis van egy kapcsolódás ezzel az énnel. De ezt már megvizsgáltad, hogy ez az én különállóan nem létezik. Okay, so what can we do in this case? Akkor mit tehetünk ebben az esetben? Pontosan ez a problém, ez a helyzet. Accept it. Fogadd el. Mit? What? Except what? Except this is this way for now. Hogy ez most így van. I don't know why it's like that. Nem tudom, hogy miért van így. And I don't see it as a problem. És ezért, de viszont nem látok ebben problémát. I don't want you guys to take you from here because this is a bad position. Hogy itt a rossz pozícióból én ez nem jó, ez nem helyes, és akkor átvigyelek ide, ami a tudat, ez a jó hely, ez a helyes, itt ez igen. Congratulations. Gratuláció. Please don't go there. Soha nem menj oda.
It's not about that. Ez nem ilyen. When I say perfection is his, it means amikor azt mondom, hogy a tökéletesség itt van, a tökéletességet mindenre értjük. Lucky you felfordulásra have is. A moment of breaks. Néha vannak szünetek. You understand or you investigate that you could not find ilyen szerencsés, hogy néha meg tudsz állni és meg tudod vizsgálni, hogy nem tudod megtalálni ezt a ént, ezt az entitást odabent. See if you have an expectation that it's supposed to be differently. Lásd meg, hogy van-e bármi elvárásod, hogy másképp kellene legyen. Van ott ebből valami? But see how nonsense is this. De lásd meg, hogy milyen képtelenség this position is not better ez a pozíció semmivel sem jobb annál a pozíciónál. Mind a kettőt látjuk. They are both seen. Mind a kettő látható. So who will accept that? Ki az, aki elfogadja? Like go into your core and see, are you able to accept this way? Középpontodba, és nézd meg, hogy képes vagy elfogadni ezt így, vagy másképp szeretnéd hinni, hogy ez így nem helyes, mert én nem itt vagyok állandóan, hanem néha itt vagyok. Hogy nézd, vizsgáld meg, hogy ez a hitrendszer fent áll-e. And to whom do you complaining? És hogy egyáltalán kinek panaszkodsz? Ki hallgatja a panaszokat? Who can help you actually, guys? Ki az, aki segíteni tudna? Or whom are you waiting? Kire vársz? Nobody will help you, to be honest. Senki sem fog segíteni valójában. Honestly. Őszintén mondom. You can only see it for yourself. Nobody will help you. Önmagad számára láthatod meg, senki sem tud segíteni. Csak te láthatod it's your meg. Awareness. It's the awareness. Ez a tudat, ami ott van, ami már alive. Ott van, ami él. It listens. Hallgat. So this doubt which you have, ez a kétség, or this ami complaint which we have from time to vagy time, ez a panasz, amit megfogalmazunk időről időre. Give to this. Add oda ennek. And see, wow, I'm looking at it. There is a power in me from where I see my own complaints. Képes vagyok rálátni a saját panaszkodásomra. If I comfort you, hogyha én or if somebody comfort you, vagy valaki más támogat, it will not give you more than your own clarity in nem tud többet adni mindebben az egészben, mint a saját magad tisztánlátása. Neked kell tisztán látnod. You are in this ultimate place. Ebben a legvégső helyen vagy. Már sokszor feladtam. I gave up many times. Úgy érzem, hogy nem tudok menni sehova. It feels like I can't go anywhere. És hogyha befelé figyelek, and when I look inside, akkor érzem, hogy innen nem tudok kilépni, tehát csak itt lehetek. I can't step out of here, I can only be here. Yes. Persze van egy kép a megvilágosodásról. Of course I have a picture of enlightenment. És azt kergetjük. And I chase this, or we chase this. Még mindig? Yeah. Ez az, amit már feladtam sokszor. This is what I gave up many times. But you still look for it, yes? De mégis még keresed. Még felbukkan, igen. Yes, it does appear time to time again. But is it alive or it's less alive? Élő, vagy egy kicsit már halványul? Már halványul. It does fade. Very good. Nagyon jó. It has to fade. El kell halványuljon. Because you can't reach the place where you already are and you always have been. Nem érheted el azt a helyet, ahol mindig is voltál, és ami vagy. So this neurosis of looking for it. Hát ez egy neurotikus folyamat, hogy keresed. You look for something. Keresel valamit. Which you already are. Ami már vagy. Már so az you understand vagy. This is nonsense in a way. Tehát ez egy kicsit
bolondság, nem? Egy olyat keresni, ami már so vagy. So the search might fade away, slowly tehát or gradually. A keresés abba hagyhat, hogy halványulhat, mindegy, hogy of course the ego would like to have a shortcut. Az ego persze szeretne rövidíteni. And be here all the time. És mindig itt lenni. But this is just based on imagination. De ez megint csak a képzelet. You are there already. Már ott vagy. Eleve. Not only you, everyone. Nem csak te, mindannyian, akik itt vagyunk, és mindenki más is. Csak egy kérdés, hogy just a question. Hogy nem-e az a legnagyobb problémánk? Isn't it our biggest problem? Hogy ott vagyok. I am there. Viszont egy labilis struktúrától várom az igazolást. But I want the clarification from a unstable structure. Tehát a gondolataimtól és az érzelmeimtől várom. From my thoughts and from my not senses but emotions. Hogy visszaigazolják, hogy én már ott vagyok. Yeah, I want to clarify it with those that I'm already there. I want. So you doubt it, yes? Mert hogy... Tehát akkor kétséged van felőle? Hát én látom ennek a lehetetlenségét. I see the impossibility of this, the nonsense of it. Yeah, impossible. Impossibility of minek a lehetetlenségét? Annak, hogy ettől a illuzórikus struktúrától várom, hogy visszaigazolja, hogy én vagyok. That this illusionary structure, I want the clarification to clarify who I am. But from this illusionary structure of so you need this still, or you just say it? Feelings, thoughts. You don't need it. Tehát szükséged van rá valójában, vagy csak mondod? Nincs, tehát hogy ebben a csapdában ülök. It feels like I'm sitting in this trap. Okay. So you want something more. Tehát valamire még kell neked. Okay. Mert hogy belül valami abszolút... What? Tehát, hogy abszolút élő az, amit mond a Nitya bennem. Because inside of me it's very present and live what you say. De mégis arra várok, hogy egy gondolat azt mondja bennem, hogy ez így van. But still I'm waiting for the thought to clarify it inside of me that it's true. De ezt is látom. But I still see this. So we see both, yeah? That I'm waiting for this thought. Yeah. So akkor mind a kettőt látod ezek szerint. Yeah, so we can ask ourselves a question. Magunkat, feltetjük ezt a kérdést magunknak. Miért? Why? Miért? Why it's like that? Miért van ez így? So in a way we understand that awareness is looking through our eyes already. Bizonyos szempontból látjuk és értjük, hogy a tudatosság a mi személyeken keresztül is érzékeli. De mégis az elme egy kicsit akar változtatni rajta, vagy valamit hozzá akar adni, értelmezni, akkor miért van ez így? I wonder why. Tudni akarom miért. If you ask yourself why. Ha megkérdezed magadtól miért. Because maybe this is not enough for you. Mert ez lehet, hogy nem elég neked. There is maybe thought inside. Lehet, hogy van egy gondolat legbelül. It can't be this way with this body. Ez nem lehet így ezzel a testtel, ezekkel a tapasztalásokkal. So maybe there is some disagreement inside. Lehet, hogy van egy and this is not enough. Nem megértés. But this is the only thing you have. Nem értesz egyet. This moment, this way. De ez az egy pillanat, This moment, this way is the only thing you have. Ez az egy megnyilvánulás az egyetlen, ami van. Subtle thought. De az egésznek a tetején ott ül egy gondolat, egy parányi gondolatocska. I don't like it. Ez nem tetszik. Igen, ilyen háttérérzésként ott van, hogy ez nem jó. Yes, in the background something feels it's not right. This is not okay. Do you want me to convince you that this is okay? I mean, I can't. Only you can see it this way. Hogy ezzel együtt van rendben? Így. Tehát, hogy ezzel együtt van rendben?
including with this, is it okay? Including with this. Yes. Igen. Ezzel együtt. I can ask you, is it okay? Én inkább téged kérdezlek. Of course it is okay. Rendben van? Persze, hogy rendben van. De szerinted? Hát nekem itt van ez a háttérszorongás, olyan, mint egy... I have this in background anxiousness. Olyan, mint egy állandó fogfájás. Is it like a toothache non-stop? Ami tönkreteszi a... Life is a non-stop toothache. Kind of we can say. Igen, az életben benne van ez a rész is. When the sense of me is born, amikor az én érzete megszületik. I can say from my experience that it's like a permanent toothache. Like strong or subtle. Az én tapasztalatom is ez, hogy ez olyan, mint egy állandó fogfájás. But only if you listen to the mind. De csak akkor, ha az elmére figyelünk, és az elmét hallgatjuk. Csak if you listen to the mind. Ha az elmét hallgatjuk, akkor. And this is a habit. It's not your fault. It's no one force. It's just a habit to listen to this. Ez egész egyszerűen csak megszokásból hallgatjuk meg. Nagyon csábító, hogy hallgassuk. If you are not listening to your own thoughts, de hogyha nem hallgatjuk meg a saját gondolatainkat, hogyha nem ezt tesszük, akkor is jelen van ez, amit te fogfájásként jellemzel? Nem, tehát ha rendesen ránézek, akkor ez eltűnik. No, if I have a real sight, a real seeing, then it disappears. Okay. Okay. So then what's the solution? Akkor mi a megoldás? To apparent problem. Erre a problémára. Don't give the food to the mind. Don't feed it. Ne tessük az elmét. Look at it. Ne fókuszáljunk rá egyfolytában a figyelmünkkel, nem forduljunk felé. De számomra ez egy folyamatnak tűnik. Tehát this seems to me like a step-by-step motion. Mintha lépésről lépésre hagynám abba ezt a megszokást. Like I would stop this habit step by step. It's not even you doing it, it's life doing it. Valójában nem is te teszed ezt, hanem az élet maga. Yeah, most of the leaves are falling slowly from the trees. A levelek, ahogy hullanak lefelé, szépen lassan ereszkednek. A saját akaratunkkal nem lökhetjük a földre. És ki is lökhetné, hiszen mi valójában nem is létezünk. Tehát mi marad más? Elfogadás. És amikor az elfogadás van, akkor azonnal kezdődik a buli. You straight away have a reason to celebrate. Akkor lehet ünnepelni rögtön. Thank you. Köszönöm. Because really there is no problem. De valójában nincs is probléma. There is no problem. Nincs probléma valójában. So the mind identifies these things as problems, right? Exactly. Az elme azonosítja magát, azonosítja problémaként ezeket a dolgokat megszokásból. Nem is az én problémám, tehát még csak nem is kell foglalkozni vele. Actually, who's not accepting? Valójában ki az, aki nem fogadja el? Nobody. It's senki. A seeming feeling only. Egy érzet az, ami elutasítja. It's from the identity? Az azonosulásból. Milyen azonosulásomból? Not acceptance. It's from the identity. A nem elfogadás az there is a habit of resistance. Igen, egy ellenállás. It's just a habit of resistance. Az ellenállás szokása. Which probably we all have the habit of resistance. Mindannyiunkban van ez a fajta ellenállás. The reaction machine of our mind. Az elménknek it's like the reacting machine is there. So something is happening and we are still already want to have an interpretation of what's going on. Rögtön belezuhanunk abba, hogy értelmezzük azt, ami történik. Yeah. But why you ask? What else is there? Kérdezed, mi van esetleg még ott? I don't know, I just read the sentence. It's not expecting. We are not doing our resistance. No one here is doing nem csináljuk igazából, senki sem csinálja itt az ellenállást. No one here is responsible for resistance. Senki sem felelős azért, mert ellenállás van. Because if you were doing resistance, mert ha csinálnánk az ellenállást, I would tell you stop and you akkor would azt mondanám, hogy
Állj meg, nem? És akkor meg tudnád állítani. But sometimes it still play out. De még hiába próbálnánk, magától is megjelenik. Ki az, aki csinálja a szenvedést? No, te csinálod a szenvedést? Nem. You don't do it. Nem csinálod. We would be crazy to do it. Tehát teljesen abnormális But lenne, ha szenvednénk és csinálnánk. De nem csináljuk, nem mi csináljuk. It simply happens like this by itself. Csak történik But magában. why it happens like this by itself? See who's watching. De miközben itt történik magától, lásd meg azt, hogy mi az, ami ezt látja. Another question. Egy másik kérdés. Are you doing your thoughts? Te csinálod a gondolataidat? We are not doing even our thoughts. Te hozod létre a gondolataidat? Nem te hozod létre. Are we doing létre. Our suffering? A szenvedést mi hozzuk létre? Mi csináljuk? Purposefully? Okkal? So that's why people in thousands years ago they just sit. Évekkel ezelőtt, 1000 évekkel ezelőtt emberek csak csöndben leültek. And they were curious. What's happening here? What's going on? Mi történik itt? And they call it meditation. És elnevezték aztán ezt meditációnak. First of all, they wanted to know what's going on, I guess. Leginkább kíváncsiság volt, hogy egyáltalán mi történik. And then they call it meditation. And what happened during the meditation? És mi történt a meditáció alatt? Same as what you are discovering here right Ugyanaz történt, mint amit most is felfedezhetsz itt. Thought comes. Gondolatok jelennek meg. Am I doing this thought or not? Én csinálom a gondolatot, vagy nem? And what is this thing which is perceiving it? Mi ez a dolog, ami észlelni képes? Is it also a thought? Az is csak egy gondolat? But the fact that you can stop thinking. Az a tény, hogy megállíthatjuk a gondolkodást, arra utalhat, hogy én vagyok aren't you? A gondolkodást végzi. Ha képes vagyok megállítani, akkor én csinálom, nem igaz? You see for yourself if you are doing it or it simply happens. Hogy te csinálod, vagy pedig önmagától jön létre. See if you are doing it or if it simply happens. Stop thinking. Nézd meg, hogy te csinálod-e. Állj meg egy pillanatra a gondolkodásra. I know, but sometimes I get in this thought spiral, you know. De valamikor ilyen gondolatspirálba kerülök, és valamikor én csinálom a gondolkodást, amikor spirálban. There is a sense of that, but see if az it's true. There is a sense, az az érzet van, hogy én csinálom azt a gondolatláncolatot. De valójában te vagy az, aki te csinálod. Hol van az az én, aki a gondolatláncot csinálja? What's your confirmation? The feeling of mi az, ami visszaigazolja? Or what's your confirmation that you are doing it? A nyugtalanság érzete, vagy megállíthatom? If this is the thought circle, hogyha ez egy gondolat kör, amikor a gondolat visszatér önmagába. Okay, but it doesn't matter. So where is this force and how it looks like? De hol van az az erő, ami képes megállítani a gondolat folyását? How does it look like? Hogy néz ki? This thing which stopped it. Ez a dolog, ami képes volt megállítani. Do you have a direct experience of it? Of this thing which stopped the mind? Direkt megtapasztalásod arról a dologról, ami képes volt megállítani az elmét? It's interesting because ez érdekes, mert we have to strongly actively do something to prevent it, so this implies that really we are just the sufferers of this thoughts happening. Erősen próbálunk ellene tenni, hogy jól értem, hogy megállítsuk, és de mi vagyunk, tehát hogy ez arra utal, hogy investigate for yourself today or I don't know when. If there is really inside an I who can do anything at all.
Én azt kellene megvizsgálni, hogy legbelül van egy én, ami képes ezt megcselekedni, vagy sem. The feeling of I, tehát, hogyha van ez az érzet, hogy say, én, have a contraction in your body. de van egy összehúzódás a testünkben, itt érzékelem magamat, ez az én. Or that you created the thought, for instance, and you can tell me, this is, a gondolatot, I did it. És hogy azt mondom, hogy én hoztam létre ezt a gondolatot. But what is this I? De mi ez az én valójában, aki ezt megtette? Can you really find it? Valóban képes vagy megtalálni? Let's try to find it. Próbáld meg megtalálni. And is the feeling our proof? És az érzet, az egy bizonyíték, az, hogy itt van egy összehúzódás például, és arra azt mondani, hogy ez vagyok én. Ez maga egy bizonyíték, hogy létezik. Do you have this feeling permanently, or it's ez az érzet mindig veled van? Vagy pedig még az érzet is jön és megy. Hogyan tekinthetünk erre akkor úgy, mint bizonyíték? Nothing is permanent, basically. Semmi sem állandó tulajdonképpen. De olyan, mintha ugyanaz lenne. Olyan, mintha ugyanaz lenne. Ja. What? Olyan, mintha ugyanaz lenne, csak alakot váltana. Seems like it's always the same, but it just shape shifts. Egyszer ugye szenvedés, egyszer akármi. Egyszer szenvedés, máskor bármi más. Tehát, hogy sometimes suffering, sometimes some other thing, some other else. Just changes form, shifts. But it's the same. And is it wrong or not? És ez rendben van, vagy nincs rendben? Who makes it wrong? Ki mondja ezt rá erre, hogy ez nincs rendben így? Ugyanaz a shape shifting. The same shape shifting. Can we rest in this? Can we like és hátradőlhetünk ebben? I'm gonna sit with this. Megpihelhetünk benne? I'm gonna sit in these shapes of csak ülök of now. A mindenféle formában, ami a mostban van. Is it wrong? Ez helytelen? Is this shape wrong? Ez a forma helytelen? No. And you know what? I'm asking you. Just close your eyes for a moment. Mondj be a szemed egy pillanatra, és megkérdezlek. And see for yourself. Lásd meg magad számára. See for yourself if you really accept this moment as it is, or you don't. Magad számára, hogy valójában elfogadod ezt a pillanatot úgy, ahogy van. I don't even need this answer because it's for you. Nem is kell a választ megosztanod, ez a válasz neked szól. See if you agree or if you disagree. Csak vizsgáld meg, hogy egyetértesz, vagy ellenkezel. As I told you, for me it was the last thing to agree. Ahogy ezt már említettem, really számomra ez volt az utolsó dolog, amivel egyetértettem, vagy amit el tudtam fogadni, ez a pillanat. I know very well how it is to disagree. Subtly pontosan ismerem azt, hogy milyen, amikor erősen vagy gyengén, de ellenállok és elutasítom a pillanatot. The way out is through. Itt a kiút az a beleugrás rajta keresztül. If you have only this moment as it is. Ha csak ez a pillanat létezik úgy, ahogy you know that people, if they know that they will gonna die very soon, sok very many cases, people rengeteg eset in that van, moments amikor tudják, hogy meg radically accept life and radikálisan elfogadják az something as enlightenment. És valamit megtapasztalnak, amit megvilágosodásnak nevezhetünk. Miért? Mert már nincs idejük, hogy halaszgassanak. Nincsen idejük, hogy elutasítsanak.
Már csak 5 percen van mondjuk. A year or something. They csak egy éven van. Tudom, hogy inside of them knows. Hogy legbelül van-e valami, ami már tudja, that this is the last. Hogy ez az utolsó. And they know that it can't be otherwise. És azt is tudják, hogy másképp nem is lehet. And we think this moment should be different. És mi mégis azt gondoljuk, hogy ennek a pillanatnak esetleg másképpen kellene lennie. Or we don't fit here, maybe. Vagy nem tartozom ide. Nem illek bele a képbe. And you know what we do? We go as a burgers on the street. Vagy pedig kóborlunk az utcán koldusokként. And we ask people. És megkérdezzük az embereket, to be loved, hogy fogadjanak el, hogy szeressenek. To be accepted, to be loved. Fogadj el, szeress. As a beggars. Mint koldusok. And we believe them, but we don't believe ourselves. És elhisszük azt, and we want love. We want ők, them de to love us. Nem fogadjuk el. És akarjuk a szeretetet, de azt akarjuk, so we look for és azt akarjuk, hogy ők szeressenek. Tehát a lényeg az, hogy kívül keressük a boldogságot, nem belül. Kívülről várjuk. And we are disappointed, basically. És csalódottak vagyunk. But who can really take you? Who can really take this moment as it is? Ki az, aki képes tényleg úgy elfogadni ezt a pillanatot, really ahogy van? You? Ki képes téged valójában szeretni? What can really love this moment? What can mi really szeretheti ezt a this pillanatot? moment? Mi képes átölelni ezt a pillanatot? Is it outside? What if you use this unconditional love which you have underneath? What if you use this in this moment? Mi lenne, hogyha ezt a kondicionátlan szeretetet használnánk, hogy elfogadjuk ezt a jelen pillanatot? De ha nem fogadjuk el ezt a jelen pillanatot, if you do not accept this present moment, az is csak magától történik, nem? This also happens by itself. Mm-hmm. Ki gondolja, hogy ez nem jó? Who would think that this is not okay, this is not right? It's not somebody, it's just like thoughts passing by and that's it. Ez csak egy gondolat lesz, csak egy gondolat, senki se csinálja. You are not doing it. Nem te csinálod. It's senki sem csinálja. Tehát akkor elég csak látni? Is it enough just to see? You are putting conditioning right now in this sentence. Feltételeket raksz ebbe a megfogalmazásba, ebbe a mondatodba. Because you are asking. Mert kérdezel. So you make this condition right now. Tehát ezt a feltételt megteremted ezáltal. You see if it's enough. Te nézd meg azt, hogy elége. Te lásd meg. Right now, is it enough or not? Elég vagy sem? And tell me. És mondd meg. Ültem itt az előbb. I was just sitting here a moment before. És néztem magamba, hogy elége. And I was checking myself if it's enough. És valami azt mondta, hogy valami más szeretnék. And something said that I would like something else. That's okay. Ez okay. I would also like something else maybe. But this is what I got. Szeretnék, de ezt kaptam. This is what we got. Ez jutott most. You want to have a better movie? Jobb filmet szeretnél? Movie, no? Egy másik filmet? But this is what's being played. De hát most ez megy. Ez van műsoron. You want to have a better movie? Egy másik filmet szeretnél? So you might be staying here all the time thinking, I want to have a better movie. I don't like this movie. I would like to have a better movie. Egy másik filmet néznék. Please give me
Élet, adjál nekem egy másik filmet, és 10 év eltelik így. 10 years passed. 10 év eltelt. And there was a movie. És közben volt egy film. For this 10 years. 10 évig játszották. And you forgot to watch. De elfelejtetted megnézni, mert túlságosan elfoglalt voltál here. Itt. Yeah? Igaz? You want to have a better movie. Egy másik filmet szeretnél. I understand. Ezt megértem. We are free to want. Ingyenes bármit is szeretnénk. Tehát, hogy kívánni bármit lehet. But this is what being played. De ez megy. Ez a film, ezt a filmet játsszák. Az egyedül kérdés, hogy részt veszel-e benne. Megnézed-e? Do you want to participate? Megengeded? You know what people who are dying are saying? Tudod, mit mondanak azok, akik haldokolnak? They regret that they were not watching the movie. Megbánták nagyon azt, hogy nem nézték a filmet. This is the most regret of dying people. That they regret that they were not megbánnak. Watching. Megbánják azt, hogy nem nézték a filmet. 20-30 év eltelt. Having a feeling they were not there. És olyan érzés volt, mintha nem is lettek volna ott, mert túlságosan el voltak foglalva, mert a gondolatukkal voltak elfoglalva, hogy egy másik filmnek kellene. Másik testnek kellene lennie, nem így kellene kinéznie. De az elme jön és azt mondja, hogy nem, ez így nincs jól, ennek nem így kellene kinéznie. Akkor az élet ezek szerint hibázott. In this particular case only. Ebben az egy esetben tévedett. Exactly the same. You want to have a better movie, better body, better setup, better mind, better conditioning. Elme állapotot akarunk, más kondicionáltságot, más testet, más megvilágosodást. But this is what being played. And de you know ez what? megy. Ez a film, amit játszanak. And you know what? Tudod mit? Your ability to be absolutely clear and to be in the presence, teljes mértékben tisztán jelen legyél, hogy a forrásban legyél, az ugyanaz az erő, as in everyone else. Mint ami mindenki másban is megvan. Semmivel se vagy kevesebb, vagy több. There is no excuse. Nincsen kifogás tehát. Yeah, sorry, I don't know this kind of fear of death. Elnézést a félelem a haláltól, most, hogy beszéltünk róla. Is still appear in you? Azon gondolkodtam, hogy benned ez jelen van. Én nem gondolkozom erről igazából a halálról. Like fear of death from the thinking, no. From the thinking about it, no. Miatt, but if somebody attacked me with the knives, probably the body will react. De ha valaki mondjuk rám támadna egy késsel, akkor valószínűleg a testem valahogy reagálna, hogy megvédje magát. Thinking and imagining, de attól, hogy elképzelem, hogy gondolkodom arról, hogy milyen lenne a halál, ez nincs jelen. At the moment. Ebben a pillanatban. What will die? I mean, eventually this body ez a test, ez meg fog szűnni, meg fog halni. But it dies every night. De minden este meghal. Majdnem minden este every meghal. Every night in deep sleep. Mély álomban. Every night in deep sleep. Minden egyes este mély álomban. We all go to peace. Eltávozunk a békébe. We all die. Tulajdonképpen mondhatjuk azt is, hogy meghalunk. A világunk összezárul, meghal. Minden, amire emlékeztünk, minden, amit tudunk, ez eltűnik, meghal. És amikor alszunk, akkor így nézünk ki. More peaceful probably. Ilyesmi, de lehet, hogy még békésebb. And we wake up and now we can talk about death and we are afraid of it. És akkor elkezdünk beszélni a halálról és félünk tőle. Or animal dying? Láttál állatokat meghalni, vagy embereket, amikor az utolsó lehellet. Deep rest. Nagyon-nagyon mély, és annál is mélyebb megnyugvás.
When we analyze that, we are terrified. Tehát amikor ezt analizáljuk, akkor teljes mértékben félünk tőle. De amikor direkt módon megtapasztaljuk, megvizsgáljuk, then we can see how it is. Akkor megláthatjuk, hogy milyen is valójában, nem az elképzelt verzió. Sometimes we have eyes open in meditation, like even maybe now for some of you. Nyitott szemmel meditálunk. And there is peace inside. És béke van legbelül. There is peace. There is peace right now. In béke, each one of you. There is peace right now. Ebben a pillanatban is. You have access to this peace. You are this peace. Hozzáférhetsz ehhez a békéhez, mert te vagy ez a béke. You know it by being it. Azáltal ismered meg, mert te magad vagy ez. You are there already. Te már ott vagy. And then we could forget it and we could go to the thinking. És akkor beszállhatunk a gondolkodásba. És akkor lehet, hogy megjelenik az az érzet, hogy egy problémánk van. But some of your being is in peace already. De némelyikünk most is ebben a békében van. It's not bordered by life or death. Nem befolyásolja élet és halál. It's not bothered by anything at all. Nem zavarja semmi sem valójában. And it's not imagined place. It's a place you are Ez nem at. egy elképzelt hely. Ez az a hely, mondhatjuk így, ahol vagy. Am I saying something crazy or not? Ez képtelenség, amit mondok, vagy pedig legbelül a szavaim rezonálnak Because veled. for me this is quite obvious. I don't know how it's for you, that's why I'm asking. Számomra ez teljesen egyértelmű, amiket mondok, vagy nyilvánvaló. Not nem tudom, hogy számodra is az worrying. Nem minden létezésünk terítődik aggódással. Our attention there? Mi van akkor, hogyha From where you hear? Hogyha ahonnan hallunk, oda fókuszáljuk a figyelmünket. Our problems are imagined. Problémáinkat csak a képzeletünk gyártja le. Yeah? Yeah, then let's survive this mind attack and akkor éljük túl ezt a elmetámadást is. And let's us not give it a meaning. És ne tulajdonítsunk neki túl nagy jelentőséget. So mind is trying to solve the problem which it's itself created. Az elme tehát megpróbálja megoldani azt a problémát, amit ő maga hozott létre. So what if when we are not creating the problem, how it feels? És ha nem hozunk létre újabb és újabb problémát, milyen érzés? How it feels? Milyen érzés? Nicely boring. Kellemesen unalmas. Nicely boring. Oh my God, Nitya, give something. Kellemesen unalmas. Let's laugh or something. Nitya, legyen már valami, nevessünk egy jót, vagy valami történjen. Nice butt. Jó, ez nem is rossz, de. And then when you see this nice butt, akkor látod ez így okés, de. And you understand, aha, so the mind is this way. Akkor megértem, hogy az elme ezek szerint It's restless.
ilyen természetű, nyugtalan. It's just restlessness. Egész egyszerűen ez csak egy nyugtalanság. Olyan, mint hogyha a nyugtalanságnak a rezgését érzékelném. And it can be playing right now even. Most is játszhat. So what? És akkor mi van? And what if you will not give it too much meaning? És mi lenne, hogyha nem fordítanál túl nagy figyelmet vagy jelentőséget erre, ennek? Being given meaning is feels sometimes happening automatically. So it's not depend on... Az értelmezés automatikusan történik sokszor. Igen, sokszor automatikus. Jó, hogy észreveszed. Automatikusan történik tehát. Just... I don't know how to say it. Nem tudom, hogy fejezzem ki, hogy ne rontsam el. Then if it's happening automatically, ha automatán történik, if you are not responsible for that, nem te vagy felelős érte. What? Mi? This is the way you understand. I like it. Ez egy jó kifejezés. Nem is tudom. What? Mi? I don't know. Sorry, sometimes I just ask something and after this thought is still playing in here, but ez a gondolat még so ridiculous. It is ridiculous. Itt forog még, de amikor már látom, akkor az egész nevetséges. And we pray to this ridiculousness. És we pray to this. We are slave imádkozunk to that. És szolgái vagyunk ennek a nevetségességnek. And we say this is real. És azt mondjuk, hogy ez valós, ez tényleg az. This is real world. Ez az igazi világ. Nitya. Nitya. Nitya, this is real world. Nitya, ez az igazi világ. Tényleg, hidd el. Look how it dissolves. Nézd meg, hogy hogyan tűnik el, hogyan bomlik le. Not by force, but just by clarity. Nem erő által, csak a tisztaság által. So how we win this? How we win the mind right now? Hogyan I don't want you to explain me, but I want you to see for yourself how you are winning the mind right now. Hogyan győzzük le az elmét. Nézd meg ezt belül. By not trying to win it. By not trying to win it. Azáltal, hogy nem próbáljuk legyőzni, nem próbálunk győzedelmeskedni felette. So once again, what's wrong with right now unless we're not thinking about it? Még egyszer felteszem a kérdést, mi a probléma az itt és mosttal, ha nem gondolkodunk rajta? Is this movie wrong? Mi a gond ezzel a filmmel? It's been played. Lejátsszák éppen ezt a filmet. I can go after this meeting, I can go to the tram. Mehetek a vonathoz ezután, a találkozó után, a szobába, a hotelba, vagy valahova. Like this. It's not shouldn't be like this. És azt mondom, ennek nem így kell lennie. I don't understand nem, ezt nem értem. Like this. Semmit nem értek, ez nem jól van így. Nem. From the morning till the night. Reggeltől estig, nem. And we pray to this. És imádkozunk we hozzá. Pray to this no. Ez a nemhez, az elutasításhoz. We pray to no. These are our gods. Our thoughts are our gods. A gondolataink az isteneinké váltak. Our és resistance is our God. Az ellenállásunk az Istenünk. But you can still have resistance
And you can still see thoughts, thinking. És láthatjuk a gondolatokat, a gondolkozást. And in the same time, és ezzel együtt szabad is lehetsz tőle egy időben vele. Do you suffer right now? Szenvedsz most? Do we suffer right now? Szenvedtek most? Szenvedünk most? Igen. So how we manage? Akkor hogyan vagyunk képesek így létezni? Hogyan csináljuk? How we manage this? Hogyan csináljuk ezt akkor? Sehogy. We are not making it. We don't want to reach anything here. Semmit sem szeretnénk elérni itt. Good. Yeah. And this is already peace, no? És ez önmagában a béke. This is peace, when you don't need to reach anything. Amikor nem szükséges elérnünk valamit. If you don't want to reach anything, it means in some way you accept already. Mert bizonyos formában, amikor azt mondjuk, hogy nem szeretnék semmit se elérni ebben a pillanatban, ez azt is jelenti, hogy elfogadom azt, ami van. For me, it seems that this peace, számomra úgy tűnik, hogy ez a béke, which is right now, amely itt van, and this sense of more silence, let's say, és annak in the group, érzése, hogy lecsendesedett a csoport. It seems it is because úgy tűnik, hogy ez azért van, with your instructions, az útmutatásaid révén, we are moving attention a figyelmünket from usual mind focus az általánosságban az elmére való fókuszálásból to the awareness, a tudatosságba visszük. And this for me, és ez számomra is different from accepting what is. Különbözik attól, mint elfogadni azt, ami van. It's for me change. Ez egy változás számomra. This is different? Yes, for me it is. Különbözik ez számodra? Like we are changing this mind focus. Hogy az elme fókuszt a tudat fókuszra visszük el. De amikor elfogadjuk, akkor még azt se tudjuk, hogy mit fogadunk el. Tehát amikor már tudjuk, hogy mit fogadunk el, az már túl sok zaj. Mi az, amit el kéne fogadnunk. Amikor már tudom azt, hogy mit kéne elfogadnom, akkor már az elmét bevontam ebbe a társalgásba. Ez az elfogadás, ez az előtt van még, hogy mielőtt az elme megmondhatná, hogy mit kellene elfogadni. Hogyha ezzel az elfogadással lassan megyünk először téged, aztán őt fogadjuk el, akkor egy csomó munkával járna, nem igaz? We can use it sometimes. Használhatjuk egyébként. I don't know. If we want, we can do it. But this is psychological mind involved. De ez inkább egy pszichológiai elme által végrehajtott művelet lesz. But this radical acceptance, I mean, I don't have a better word for that. Let me nincs jobb szavam rá. Find another Megpróbálok egy másik kifejezést találni rá. I don't know which word to find. It's not interfering. This acceptance is not interfering additionally to what is. Nem hozzátenni semmit ahhoz, ami éppen van. And don't try to compare it what it is exactly and where is exactly the difference, what is the gap in there. Hol van benne a rés, felejtsünk el mindent. Ugyanazokra a dolgokra próbálom használni a szavakat. Menj azzal, ami működik neked. Ami működik a legjobban neked, azt válaszd.
For some people, the key will be the word awareness. For somebody, it will be acceptance. For somebody, it will be something else. Valaki más számára meg egy egészen más. See what works. Nézd meg neked, mi a kulcs, mi az, ami nálad működik. So for the last minutes, let's for us slow down once again. Itt az utolsó percekben a szatszangon használjuk fel arra, hogy egy picit lelassítunk. Something already wanted this moment to be so, this way. Valami már eleve szerette volna, hogy ez a pillanat, ez így legyen. Don't analyze it. Ne elemezzed. Feel your true place. Érezd az igazi helyedet. True place right now, not in 5 seconds. Igaz helyedet itt és mostban. Nem 5 másodperccel később. Land now. It's like you were running marathon and you are 44 kilometers and you made it. Mintha egy maratont futnál, Nothing és 44 kilométert már teljesítettél, és meg is érkeztél a célba. Nincs több, amit tenned kéne. And where are you right now? In your thinking? Hol vagy most akkor? A gondolataidban? Or in the source of the thinking, or everything else? Vagy minden más és a gondolatok forrásában? It's not to judge what's good or bad. Completely, it's not my point. Nem kell megítélni azt, hogy mi a helyes és mi a helytelen. Nem ez a lényeg. It's only for you to see if you are not making something up right now. Csak azt kell látnod, hogy most kitalálsz-e valamit, vagy sem. Or if you want to do it, still or not. Vagy ha még szeretnéd csinálni, vagy sem. If you're tired, you can wake up. Ha fáradt vagy, felébredhetsz. So the homework, there is a homework. Tehát házi feladat, lesz most házi feladat. It's gonna be serious now. Ez most komoly. Because you said, and you said, mind a ketten említettétek, és sokszor merül fel ez a kérdés, hogy itt könnyű. Because I point, and mert én rámutatok, the space, so mert tér van rá, and then you say, you go home and you said, I can't do it on my own. De hazamegyek, és akkor azt mondom, hogy jó, de otthon ez nem megy. I can't do it on my own. Otthon egyedül ezt nem tudom megcsinálni. And then there is life. Ott van Szatszang, és akkor ott van az életem. So the homework is to try to tehát a házi feladat az lenne, próbáld meg használni. What's being told here, or what you inquire amiről here. Beszéltünk itt, at least 2 times amit megvizsgáltál itt. Today. Mondjuk and a mai nap folyamán 2-szer csak állapodjál meg, és vizsgáld meg azt, hogy működik-e. Tehát ha visszamész és megvizsgálod azokat a dolgokat, útmutatókat, amik elhangzottak ma itt. Oké? Okay? So thank you for today. Köszönöm nektek a mai napot. Thank you. Köszönöm.